Nézzük, mit lehet javítani rajta. Megpróbáljuk egy kis ellensúllyal javítani a helyzetet, illetve rakok hátra is, meg előre is. Most az a terv, hogy ezt a lökhárító lemezt ezt leveszem, és megnézzük, hogy mennyi hely van, és megpróbálom kijönteni betonnal, illetve itt elől próbálok valamit, egy kis plusz súlyt belerakni. Hát nem fogjátok elhinni, újabb kínai csoda, mint az aksi kérdés, amit majd később megmutatok. Ahhoz, hogy ezt levegyem, ezt, és úgy mindent le kell róla venni. Tehát, hogyha egyszer valaki nekem ezt elmagyarázza, hogy ez mire jó, és ki volt az, aki ezt kitalálta, na lássuk. Na így már egész jó be lehet látni. Hát van hely. Azt néztem, hogy egy 8 centis betont, ami illik erre az alakra, az oda be lehet fúvasztani. És ha még föltámasztom azt a betontot alulra arra a 8 mm vastag lemezre, ami az egésznek a váza, akkor elvileg jó helyen lesz. Megpróbálom így leszedni, azt vannak a csavarok. Megpróbálom így leszedni, hogy ne kelljen az egész oldalát is leszedni. Angó, neked tetszik a gép? Na megvan. Nagy nehezen kibogaráztam a csavarokat. Ezre a lemezre fogom felültetni a betont, hogy ne ott a csavarokon legyen, vagy ne csak a csavarokon legyen. Kapott a forma egy kis acélt is, és már szépen kizsalúzzuk. Azért raktam bele acélt, hogy rezgéstől ne tudjon elválni teljesen a lemeztől a beton. Így is el fog nyilván, csak nem engedi az acél majd. Legalábbis reméljük. Na most pedig jöjjön a zsózás. Na, alakul ez. Most kimerevítjük, lefixáljuk és jöhet a beton. Megoldást választottam itt az első súlyok felkötözésére. Felengedtem a kis tetőnek a tartólábát, és alá behúztam a kinti szallagot. Stabil, mint atom. Na nézzük, rakjuk fel a súlyokat. Na, én egyszerű megoldással gyorsan föl is pattintottam. Vagy 40-50 kilót. Két kinti szallag. Látjuk. Hát éppen. És jöhet a teszt.
konklúzió az az, hogy jobb lett ugyan valamennyivel a gép, stabilabb, de nem annyival, amennyivel gondoltam. Szerintem itt kanál végén egy ilyen 20-25 kilóval tudok többet emelni, ami mondjuk jelen esetben ennél a munkánál éppen azt eredményezi, hogy el tudom végezni a munkát. Ugyan billegősen és instabilan, de meg tudom vele csinálni. Ellensúly nélkül biztos, hogy nem ment volna. És akkor kezdjünk is bele az érdemi munkába. Az a tervem, hogy minden videóban lesz egy kis géppel való foglalkozás, illetve egy kis kertépítés akció közben a gép. És gyorsan végigmutatom nektek, hogy mit szeretnék megcsinálni. Itt bal oldalt ki kell takarítanom a terepet, illetve elég jelentős földmunka lesz. Neki kell tolni a támfalaknak a földet. Itt egy parkolót szeretnék bal oldalon. Jobb oldalon, itt a lépcsőnél egy terméskő falat szeretnék, amit beszeretnék a géppel pakolni. Igazából főleg ezért vettem a gépet, hogy ezeket a köveket berakjam. Remélem, hogy menni fog. Itt fölfelé végig térkövezni fogok. Az összes ilyen tereplépcsőt ki akarom rakni terméskővel. Ezek ilyen 100 kilós kövek. Remélem, hogy be tudom emelni a géppel. Mindenhol ezek a 1,5-2 méter magas támfalak, ezek kövekkel lesznek kirakva. Itt fölfelé végig térkövezünk, szerintem abba is tud a gép segíteni, már nem a rakásban, hanem nyilván a zuzalékterítésbe és egyéb segéd feladatokba. Itt lesz egy füves placunk, itt föl kell tölteni majd rendes földdel, abba is szeretném használni a gépet. Itt végig térkő mindenhol. Itt a bejárati ajtónk irányába ilyen tömbkő lépcsőlapokat szeretnék lerakni, illetve itt fönt pedig egy ilyen kis ütögetős részt kialakítani. Majd meglátjuk, hogy ebből mit tudok a géppel elvégezni. És akkor az a terv, hogy még egyszer, hogy minden videóban lesz, egy kicsit foglalkozunk a géppel, illetve egy kicsit haladunk a kerttel. Meglátjuk, hogy mire tudjuk használni a gépet. Na, kezdjünk is bele. Nézzük is az első feladatot. Ide kéne csinálnom egy kis parkolót, vízszintes placot kitakarítani, kitolni oda a kerítéstámfalnak. Nem annyira adja vissza a videó, de elég nagy melónak tűnik ezzel a kis géppel. Ide fogunk ma építeni egy kis gabion támfalat, ugyanolyan kialakítással, mint a kerítés. Ide itt végig összegélyezzük a parkolónkat. Ilyen táblákból rakjuk össze a gabion kosarakat. Látni fogjátok a praktikákat. Nézzük! Na, így állunk. Nézzük, hogy áll össze ez a gabion. A táblákat. Ilyen kis pici másfeles 1-2-es kötöződróttal rakjuk össze. A mezőket pedig ilyen 3-2-es pászmákkal kötjük össze. Ilyenkor még feltegörbe minden, de a feltöltés közben lehet ezeket kiegyenesíteni és síkba rakni.
akit érdekelnek a költségek, azok nagyjából úgy számolhatnak, hogy a háló maga az olyan 4000 forint per négyzetméter, attól függ, hogy hol veszi meg az ember. Ebből ugye 2 kell négyzetméterenként, mármint 2 négyzetméter, a kő pedig szintén olyan 4000 forintra jön ki egy négyzetméterre leszállítva, helyszínre szállítva. Ezt egyébként egy kőbányából, közvetlenül a kőbányából vásároltam. Tehát nagyjából összesen úgy lehet számolni, hogy ilyen 12 000 forintra jön ki egy négyzetméter ilyen kőfal építése, ami azért jóval kedvezőbb, mint hogyha egy gyári ilyen gabionkosarat vásárolna az ember. Mindenképpen javaslom, hogy nézzétek meg, hogy környéketeken hol van kőbánya, mert töredékért be lehet szerezni a követ, mint egy erre szakosodott kereskedőnél. Erre a területre pedig egy 20 cm vastag zuzalékot fogok teríteni 2 különböző frakcióból. Ez is a bányából fog érkezni. Ezzel úgy kalkulálok, hogy nagyjából 2000 forintra jön ki leszállítva négyzetméterre az zuzaléknak. Egyelőre ez zuzalék marad, aztán majd a végén lesz térkövezve ez is. De a meredek támfal oldalba pedig nagy tömköveket fogok elhelyezni, szintén bánya. Az fogja adni a támfalat ennek a parkoló területnek. Ez 40-200 kilós tömkövek, tehát ez a frakció 40-200 kiló közötti kövek. Ezt megpróbálom majd a géppel beemelni. Szerintem ez lesz a következő videóban. Ezeknek a helyére pakolása, ha minden jól megy. Amennyiben kíváncsiak vagytok erre, iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot. Egészen jól lehet haladni ezzel a rézsikanállal. Most úgy látom, hogy ha nagy földmennyiséget kell megmozgatni, akkor az a jó taktika, hogyha fellazítok jól a területet a 40-es kanállal, és utána a pakolás részét már a 80-as kanállal csinálom. Nem tudom, mennyire látszik a videón, azért elég kemény kötött talajon van, itt-ott sziklás, és ezt is azért lehet ezzel a kanállal mozgatni. Egész haladós. Tartsatok velem!
következő részben is haladunk a kerttel, illetve sajnos a géppel is lesznek problémák. Sziasztok!